Sziasztok! Ma egy nagyon érdekes videót hoztam nektek, melyben egy igen érdekes embert ismerhettek meg Feri személyében, aki mozdonyvezető egy osztrák cégnél, és beavat minket a mozdonyvezetés rejtelmeibe. Passauból fogunk lehozni egy mozdonyt egészen ide a magyar határig, és közben pedig beszélgetünk. A videó közösségi finanszírozás által jöhetett létre, úgyhogy nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki támogatta a csatornát. Videótartalmat ajánlok nektek, hiszen igen hosszú a videó. Azoknak kifejezetten ajánlom a mai filmet, akik pályaválasztás előtt állnak, hogy beleláthatnak abba, hogy mennyi szaktuddást igényel, vagy mennyi felkészülést igényel, ha mozdonyvezetőnek szeretnél elszegődni a jövőben. Kezdjünk bele! Innen Passauból kell levinnünk egy tehervonatot Hegyeshalomba. Igaz, nem az első változás történik a tervekben, mert szerintem kb. A 4. verziónál tartunk, de ez is jól mutatja, hogy mennyire változékony itt a fuvar szervezés, hiszen arról volt szó, hogy egy komplett tehervonatot, azt hiszem autókat akartunk levinni első körben, majd most ott tartunk, hogy mozdonyt kell már levinni. De volt itt arról szó, hogy elmegyünk Salzburgba, onnan jövünk át ide Passauba, és úgy lesz, szóval volt már úgy, hogy törlik az egész utat, és mindezt 4 nap alatt. Végül sikerült, tehát egy sima mozdonyt kell levinni Passauból Hegyeshalomba. Ha van kedvetek, tartsatok velünk, előtte viszont gyertek, nézzük meg a várost. Megérkeztünk ide a passaui állomásra. Bemutatom nektek Ferit. Sziasztok! Akivel megyünk le. Hát nem Hegyeshalomig, hanem Gramat-Neusiedlig. Oké. És Bécs után 20 km körülbelül. A mai feladatunk pedig elvinni a jobboldali mozdonyt. Jobboldali mozdonyt kell 193 758-as pályaszámú Vectron. Bár volt egyébként többféle variációja a dolognak, úgy volt, hogy viszünk be egy tehervonatot, de ezt lemondták. Gyakori egyébként, hogy ilyen sima mozdonymenet van, vagy minek hívják ezt pontosan? Hát ez gépmenetnek hívjuk, Lokzug németül. Hát nem alkalmanként van, hát, hogy milyen gyakori, igazából nem látom át teljesen a céget, de itt ez is majd műhelybe megy, ilyen szokásos felülvizsgálatra. Szerintem majd hétfőn vagy keddi napon. Ja. És akkor ezért kell átvinni, mert majd bécsi Westbahnhofnak a műhelyébe lesz majd átvíve, de nekünk Gramaton van a gépleállítás, tehát ott van úgymond a helyünk, és akkor ezért kell Gramatig átvenni, és akkor majd onnét viszik vissza Bécsbe valaki. Hát nagyon kíváncsi leszek rá, szerintem nagyon sok embernek gyerekkori álma, hogy beleülhessen egy mozdonyba, ezt pedig, hogy megtehetjük ez egy osztrák mozdony egyébként? Tehát így, hogy ugye most Németországban vagyunk, de hát igazából nem. Nem, ezek bérmozdonyok. Többnyire ezek mind bérmozdonyok. Ezt, ami rá van, az ELL, az egy mozdony, hát leasing cég, vagy nem tudom, minek hívják ezt. Nagyjából onnan bérlik sokan. Vannak cégek, akiknek vannak ténylegesen saját mozdonyaik, de nálunk alapvetően bérmozdonyok vannak. Tehát az majdnem úgy működik, hogy én fuvarozok, hogy bérlegek kamion? Igen. Ez is úgy. Csak egy kicsit drágább. Kicsit drágább mutatvány. De egyébként bárki, tehát most akkor a kérdés, hogy csinálhat valaki mondjuk egy... Csinálhatsz vasútvállalatot, de az egy írdatlan macerás dolog. Aha.
több éves történetek szoktak lenni, mire a nulláról valaki el akar kezdeni egy vasútvállalatot megalapítani, mert igen szigorú feltételei vannak tudomásom szerint. Én se ismerem teljesen a dolgokat, de többnyire úgy szokott működni, hogy meglévő cégeket vesznek inkább meg. Hát akkor ismerkedjünk meg a mozdonnyal és a teendőiddel. Hát először nekünk egy külső átvétellel kezdünk. Most itt például látod, vannak a levegős kapcsolatok. Ez le van nyitva, ez is biztonsági okból meggurulás ellen. Ez a fővezetéknek a elzáró váltója, ez mindig, amikor leállítjuk a mozdonyt ennél a típusnál, ezt mindig lenyitjuk. Ezt ilyenkor ugye alapból felzárjuk, megnézzük az elejét, hogy nincsen rajta valamilyen sérülés, törés, ütközőket, vonószerkezeteket. És akkor végignézzük az oldalát, megnézzük esetleg azt, hogy nem rakott-e a kolléga alá valahova rögzítősarút. Mosni szokták a vonatokat? Látom, az oldala tiszta. Hát ez is cégfüggő, hogy mikor, hányszor mossák meg, vagy mennyi idő van rá. Szokták alkalmanként, de ez változó. Van, amikor nagyon koszos, hát úgy, mint a kamionoknál. Itt van a homokoló tartály, ezen a mozdonyon 4 van mind a kettőn, ez mozdony specifikus van, amelyiknél csak 2 van. Le kell ellenőrizni, hogy mennyi homok van benne. És mindegyiket így végignézzük. Homok, az mire? Rendes homok, ez a kerék alá szoktuk nyomni, hogy perdülésvédelem miatt csúszik, hogyha nedves a pálya, ősszel falevelek vannak, egyebek, akkor főleg nagy vonatnál, nehéz vonatnál azért akkor is előfordul, hogyha száraz a pálya, hogy elkezdenek pörögni, és akkor ez tapadás segíti. Azt azért tegyük hozzá, hogy te most Magyarországra jöttél ki, tehát személyi vonattal érkeztél igen. ki, ugye nem volt kifelé úgymond fuvar. önköltségbe jöttem ki, igen. Hát persze a cég fizeti neked, tehát... Igen. Meg kell nézni nagyjából a rugókat, hogy milyen állapotban vannak, lengéscsillapítókat, van-e rajta olajfolyás, hát mindent egy ilyen műszaki átvétel. Itt van az a mágnes, amiről korábban már beszéltünk, ez a jelfogó mágnes, ami kommunikál a pályán lévő mágnesekkel, gyakorlatilag a biztonsági berendezés része a közlekedésnél. És itt vannak ezek a fúvókák, látod, azon jön ki a homok. Mindig, ami ott van alul, látod? Látom, itt is meg tudod nézni, de én mindig kinyitom, úgy nézem meg, hogy meddig van homokkat, ez majdnem 100%-ig. És hogy nincs benne, akkor tudsz itt felvételezni? Hát vagy? Elméletileg szokott a mozdonyon is lenni, tartalékban, ha kell, de még igen ritkán találkozunk olyan esettel, hogy nincsen benne egyáltalán. Mert ezek a mozdonyok azért hajlamosak azért az elpörgésre mondjuk egy hegymenetbe. És egy nagyobb vonattal, hogyha őszi idő van, vagy pálya nem száraz, vagy valami, vagy leveles ősszel, ugye a levél is, a falevelek is gondot okoznak, akkor nem biztos, hogy fel tudnám menni homok nélkül. Hát mondhatni, igen. Az ott a nyomkarima kenőnek a tartálya, mert ugye keréknek van egy nyomkarimája, hogyha belenézel, ugye azt tartja igazából a sinen, és az, hogy csökkentsék ennek a nyomkarimának, meg magának a futófelületnek a kopását, akkor alkalmanként ez mindig egy kicsi olajat priccol a kerékre, hogy a kopást azért csökkentse. Azt látom, hogy eléggé újabb vonat ez. Ez egy viszonylag új mozdony, mert megnézzük, hogy hány kilométer van benne, de szerintem 100 000 alatt van benne még. Műszaki vizsga ezekre hogy kell? Hát ezekre úgymond különböző revízió időszakok vannak, és akkor az alapján csinálják. Meg különböző részegységeinek megvannak hát, üzemórái, amit automatikusan, tudomásom szerint bizonyos részegységet automatikusan cserélnek. Tehát ez üzemórára megy többnyire, de vannak időszakos vizsgák is, amit úgy rendszeresen megcsinálnak, akkor úgy csinálnak egy általános felülvizsgálatot, és akkor meg van egy mozdony átvevő könyv fenn a mozdonyon, egy boardbook, és abban mi mozdonyvezetők beleírjunk, van egy olyan, hogyha van valamilyen hiba, akkor azt abba is beleírjuk, és akkor azt továbbítjuk azt esetleg a diszpécserünknek, a diszpécser továbbítja a mozdony bérbeadójának, az ELL-nek, van egy ilyen hotline service, és akkor azoknak van, hogy mi beszélünk velük közvetlenül, hogyha esetleg valami olyan meghibásodás van, és hogy ilyen telefonos segítséggel gyógyítunk.
Van olyan is, de hál' Istennek azért nem túl sűrűn. És itt most a mozdonyunk egy vakvágányon. Nem, ez egy csonkavágánynak hívják. Csonkavágány, bocsánat, igen. Ez egy csonkavágánynak hívják. Szavakat. Úgyhogy itt is ugyanúgy megnézzük az elejét, a homlokzatát a mozdonynak, szélvédő képek, lámpateste képek, itt nincs lenyitva már ugye a fővezetéknek a elzáróváltója, még egy végén szoktuk. Azt is meg kell nézni mindig, hogy föl vannak elkasztva a tömlőkapcsolatok a helyükre, mert azoknak úgy kell lenni. És akkor megyünk át a másik oldalon még ugyanúgy megnézzük, hogy homokot is. Nincsen rajta graffiti. Az szokott egyébként előfordulni? Van olyan mozdonyunk, amelyiken van, igen. Szokott. De állítólag olyan festékkel vannak mázik és festve, hogy könnyen le tudják szedni akinek ez a feladata. Állítólag, nem tudom. Ez a nagy kocka, így, hát, hogyha alá nézel, ez a transformátor a mozdonynak ugye ezen keresztül kapja gyakorlatilag a felső vezetékből az áramot, és akkor ő különböző csapolásokkal átalakítja kívánt feszültségé. Neked tudni kell egy ilyen karbantartási dolgokat véghez vinni rajta? Tehát mondjuk a műszaki részéhez is értened kell? Hát a magyarországi tanfolyam az igen részletes volt. Egyből 2 vizsgás mozdonyvezető lettem, tehát dízel és villanymozdonyvezető vizsgát kaptam. Régebben vagy dízel, vagy villanymozdonyvezetői, tehát egyet csináltak, és akkor utána később csinálták mellé a másikat, ha csinálták. A magyar tanfolyam az igen részletes. Tehát akkor jó a magyar oktatás? Hát mondod? Kemény, igen. Igen. Bár mondjuk a kamionozásnál azt annyira nem mondanám el, de akkor a vonatnál... Nagyon részletes, nagyon függ hát ugye műszaki ismeretekből is, hát ugye eleve azzal kezdődik az alaptanfolyamban, hogy én műszaki dolgokat, hogy elektrotechnikát tanulsz, azzal kezded, akkor dízelmotor, vagy a dízelmozdony, akkor vontatásmechanikát, hidraulikát, ilyesmik az alap, és akkor utána, amikor majd a második tanfolyamra beül az ember, akkor kimondottan a mozdony típusokat tanuljuk. Az én időmben úgy volt, hogy volt 3 dízelmozdony, meg 3 villanymozdony, ez volt alaptípusként a jogosítványunkban, és akkor ezekről, hát nagyon. Kell hozzá egy külön végzettség? Hát most érettségit kérnek hozzá. Nem kell semmilyen, nincsen vasutas iskola, vagy? Hát ez már vasutas iskola, mert itt ugyanúgy megtanulod a jelzési forgalmutasítást, mozdonyszolgáltatást, fékutasítást. Pontosan mi az iskolának a neve, aki keresni, hogy hol lehet azt? Ez csak Magyarországon ugye alapvetően a MÁV-nál, az államvasútnál, meg tudomásom szerint most már van 1-2 olyan magyar magánvasút, akik indítanak képzést. Aztán, hogy ez most hogy működik már, azt nem tudom, mert azért én 15 éve vizsgáztam kávé. Mi az ára most egy ilyen jogsinak, nem tudod? Velünk még nem irattak alá ilyen tanulmányi szerződést, de ha belegondolsz abba, hogy onnantól kezdve, hogy tanulsz, te fizetést is kapsz, akkor nem lehet olcsó, gondolom én. Tehát már ugyanúgy ki van fizetve a béred, a TB járulékod, és csak tanulsz. És még amikor elkezdesz utazni mozdonyvezetők mellett felügyelet alatt, ugye az meg még plusz pénzt kap azért, hogy te utazol mellette, tehát ez még igazából ez is a képzésnek a díjához hozzátartozik, hogyha azt nézzük, nem tudom, sok millió. De ezt így, hogy te most beülsz egy mozdonyvezető iskolába, olyan nincs. Valamilyen céghez oda kell menni, akik ezzel foglalkoznak, vagy a Magyar Államvasúthoz. Ide meg Ausztriában meg úgy lehet kikerülni, itt is 2 verzió van, az osztrák államvasút, az ÖBB az keres szerintem folyamatosan, mert mozdonyvezető hiány van náluk is, és hogyha az utcáról mész be, ott megkapsz egy komplett tanfolyamot, hogyha csak ide jössz, tehát olyat, mint a magyar, de azt hiszem itt talán 1 év, de úgy tudom, hogy már Magyarországon is redukálták az idejét. Nekem még, hát igazából 1,5 év alatt meg lehetett volna, hogyha a gyakornok és a műhegygyakorlat után rögtön kezdődik valahol a tanfolyam, de mi nem kezdődött, az 1-2 hónapot az csúszott nekem valami, mire ténylegesen megkaptam a mozdonyvezető jogosítványt, az valami 22 hónap volt. És ez egy hülye kérdés, nem tudjunk fel, tehát itt nincs olyan, hogy magyar irányítás, mondjuk aki Ausztriába akar neki jönni. Ide a német nyelv, hát mivel németül csinálod a tanfolyamot, a német nyelv kell. Amikor én kijöttem, akkor még nem kérték, hogy legyen nyelvvizsgapapírod. Most úgy tudom, hogy most már elkezdték kérni. Azt hiszem, hogy B1 típusút kérnek. Igen, mert azért majd az kiderül, mert hozzáteszem, hogy itt vannak kollégák, akiknek
ugye régóta kint vannak, gyönyörűen beszélnek mindenféle nyelvvizsga nélkül, tehát minél jobban tudsz, tehát nem ahhoz kell ragaszkodni, hogy neked most legyen egy B1-es, mert lehet, hogy lesz egy B1-esed, de attól még nem fogsz tudni beszélni. Igen. Én is azt mondom, hogy beszélni kell, nem a papírt mutogatni. Igen, meg hát olvasni, mert ugye elég, az a baj, hogy ugye mi úgy jöttünk ki, akik mozdonyvezetőből mi egy átképzős tanfolyamot kaptunk, ami rövid. Hát rövid, mert nekünk az elméleti tanfolyam itt kint Ausztriában, hogy körülbelül 1 hónap volt. Igen ám, de a tananyag ugyanannyi, mint aki az utcáról jön be. Nem az a baj, hogy nehezebb, mint a magyar, hanem az a baj, hogy nem magyarul van. És akkor egész nap, reggeltől estig kapod az információkat, és akkor készülj rá. Vizsga van belőle? Hát hogyne. Több részből ugye áll a van vizsga. például Ausztriában, amit elég, ha végülöd a tanfolyamot, és utána itt nem. Tehát Sőt, itt évente egyszer van oktatás kötelezően, ez benne van a rendszerben, és minimum 3 évente egyszer kötelező újra vizsgázni. Hát ez egy tesztvizsga többnyire. Vagy akár lehet szimulátoros vizsga. Attól függ, hogy éppen a cég hogy tudja megoldani, vagy miért akar az adott cég. Itt és mindig van valami kis tanulni való, mert ilyen hogy a módosítások vannak valami, azt automatikusan kapjuk e-mailbe, és akkor azt így önerőből erre azt ugye azért nézegetni kell, hogy bizonyos dolgok, ilyen apróságokban vannak. Módosítások, azt mindig kell utána tanulni. Tehát helyszínét, hogy még ezt megnézzük. A tipikus magnum beszállás. Hát igen, mozdonynak a magnumot. Le van zárva, ehhez minden mozdonyvezetőnek elméletileg van saját kulcsa. Ezt felveszed valahol, ezt a kulcsot, vagy ez? Hát ezt még amikor a céghez oda kerülsz, akkor kapsz Hát igazából van ez a fajta kulcsunk. Ez a 185-ös, 186-osokhoz van, ez a típusú kulcs, bár az is Siemensekhez való, ez a Taurusnak a kulcsa, van hát itt 182-es pályászámú itt kint. Akkor van még egy kulcs, az a MRC-je, az egy ilyen speciális kulcs, az nagyon drága, de abból is van egy. És akkor ezeket úgy felvesszük a cégnél, mikor dolgokat, ugye mobiltelefon, tabletet, ilyesmit, ami kell a munkához, azt adnak. Akkor 4-szög kulcs, bizonyos dolgokat csak ezzel tudunk nyitni. Biztos sok nézőbe felmerül a kérdés, hogy ezt kaptunk-e engedélyt? Igen, tehát engedélyt kaptunk erre, hogy én itt lehetek. Igen. De nem tudom, igen, Magyarországon nekem voltak ezt, hogy annyira nem engedélyezik ezt, így te kamerával. De itt az osztrákok azért nem sokat szőröztek rajta, hogy... Hát figyelj, én is megkérdeztem a főnökséget, hogy lenne egy ilyen lehetőség, hogy lehet-e, akkor kapsz egy ilyen, ha ők azt mondják, hogy lehet, akkor lehet, kész. Privát, a magánvasutaknál az egy kicsit egyszerűbb, úgymond nem olyan nagyon sarkosak, mint egy állami cég. Persze itt is át fogjuk nézni a videót, hogy mégiscsak egy cégről van szó, de... És akkor megkérdeztem, engedélyezik, és akkor majd átnézzük, hogy mi van, és akkor igazából nem nagyon gördítettek akadályt. Én pedig már is jöttem. Vannak ugye a biztonsági berendezések, az egészségügyi láda, van légzőkészülék, ilyesmi, porralótó. Mondjuk itt, ha valaki elég úrik, annak igazából annak már nem kell, sajnos. Mi akkor a teendő egyébként? Tehát akkor neked meg kell állni, ugye értelemszerűen? Hát akkor meg kell egy vészfékezéssel meg kell állni, mert gyakorlatilag ha az ember már látja, hogy előtted van, akkor már nem sok esélye van, hogy te meg tudsz állni, sőt mondhatni semmi, azért önmagában ez a mozdony 86 tonna. Annak mennyi a féktávja? Ha most olyankor bevágod neki a féket, úgymond, tehát satúfékkel állsz meg, tehát teljes full Hát fék? olyankor igen, sőt ugye homokozni is kell, mert az is tapadást elősegít, meg ilyenek. Ugye minél gyorsabban, az a cél minél gyorsabban, de hát nem sok esély van szerintem, hogy megálljál, vagy igen ritka az, hogy mégis. Hát meg nem mondom. Ugye a sebesség függ, hogy milyen sebességről fogsz fékezni, hogy mennyire tudsz megállni. Attól is függ, hogy a mögötted lévő, hogyha vonatot vissza, hogy a mögötted lévő vonatnak a fékszázalék alapján ilyen fékhatása van. Tehát ez sok összetevő időjárási viszonyok. Hát úgy nagyjából úgy, mint az autónál, de azért egy ilyen 5-6-7-800 méterekről beszélünk. Hány ilyen eseted volt? Még eddig egy, az is itt kint Ausztriában, vagy otthon nem volt egy sem. Itt volt, igen, beugrott elé. Majd ott is megyünk azon az állomáson, ahol történt, de hát ilyenkor az van, hogy meg kell állni, és akkor rögtön jelenteni kell a Fahrdienstleiternek, a forgalmi szolgáltatónak.
és azon nyomban rögtön jelenteni kell a saját cégem diszpécserének, hogy hol vagyok, mi történt, akkor a forgalmista többnyire még egyszer visszahív. Ugye ez mindenkinél, ugye, hát attól függ, hogy hogy viseli meg, hogy el tud-e gyorsan mondani rögtön mindent, vagy sem. És akkor még egyszer visszakérdez, elmondod még egyszer, hogy hol állt, meg kell körülbelül mondani, hogy te hol álltál meg a mozdonnyal, meg hogy mit láttál, ilyesmi, és akkor küldik rögtön a rendőrséget, meg a mentőket, adott esetben a tűzoltókat is, és akkor ők tudják, hogy mi a procedúra. Itt Ausztriában te gázolás után nem vezethetsz. Aznap már. Maximum annyit, hogyha ez nyílt pályán történik, akkor megkérdezik tőled, hogy képes vagy-e még arra, hogy bevidd a vonatot a következő állomás, hogy félre tudják tenni a vonatot, hogy ne legyen a útba. Nem vagy köteles elvállalni. És akkor aznap te nem vezethetsz. Kérhetsz ilyen pszichológiai segélynyújtást. Ugye mit annyira, tehát mivel túlmész úgymond az áldozaton, mert az áldozatról neked meg kell győződnöd, ugye úgy tudom, hogy ki kell szálljál. Hát itt vagy nem. Tehát Magyarországon úgy tudom, oda kell. Igen. De itt ugye azért nézzük, akik nincsenek benne, nekem voltak vaspes kollégám, azt mondták, itt nincs vér és semmi, ugye, mert itt nagyjából egy capatok van. Na most nem most erről akarom, hogy szóljon a videó, de biztos érdekli az embereket. Tehát itt lelkileg téged megviselt egyébként, vagy mennyire? Ez igazából mindig, ezt annak idején még ott tanultunk, még Magyarországon mondták, hogy igazából ez benne van a szakmában, ezt az embernek magába el kell döntenie jó előre, még mikor belekezd ebbe az egészbe, hogy ez megtörténhet. Lehet, hogy nem fog soha. Van olyan kollégám, aki már 30 éve lassan mozdonyvezető, sose gázolt, de van olyan, aki 2 év után már gázolt. Tehát ez kiszámíthatatlan, ugye, az olyan, mint az élet. El kell döntened magadba, hogy ezt te úgy lelkileg fel fogod-e tudni dolgozni, vagy sem, de ez úgyis akkor derül ki, amikor benne vagy, hogy ténylegesen fel tudod dolgozni, vagy sem. Nézzük inkább akkor a pozitív oldalát, a szakmát. Nézzük. De sajnos ez is benne van. Tehát akkor itt vannak ezek a biztonsági készülékek. Igen, meg kell nézni ilyenkor egyébként a tűzoltókészüléknek az érvényességét is, de egyébként amikor az ilyen ideiglenes karbantartásokra beviszik a műhelybe, akkor ugyanúgy megnézik. 2 van rajta, másikon is van, másik vezetőálláson is van. És akkor itt ez nagyjából, de a másik oldalon fejezte be a kolléga a szolgáltat, mert ugye ide bejött, mert itt nincsen itt a vezetőasztal kiválasztó kulcs, amit majd oda kell bedugni, de az a másik végén van, de úgyis onnét kezdeném most a történetet. Nézzünk akkor át. És akkor ilyenkor még itt megnézzük, hogy milyen állásban vannak különböző kapcsolat. Ez az egyik biztonsági rendszernek a szekrénye. Az ETCS, amiről beszéltünk már korábban, az egyik biztonsági rendszer, ez ki van kapcsolva, így is marad, mert most nem fogunk menni ETCS vonalon. Akkor itt le tudjuk ellenőrizni az akkumulátor töltöttségét, ami most ugye azt használjuk, attól van mondjuk például most világítás. Azt meg tudjuk nézni, plusz le tudjuk ellenőrizni, hogy van-e valamilyen zárlat a rendszerben, pozitív vagy negatív, ezt ide átfordítjuk. Nincsen pozitívákban, nincsen negatívákban. Ez nagyon jó. Utána ki kell választani itt nekünk, hogy melyik áramszedővel közlekedünk. Ugye van elő is, hátul is. Ebben az esetben nekünk, mivel arra megyünk, Ausztria felé, alapesetben a hátsó van fönt. Vannak esetek, amikor az elsőnek kell, az utasítás szerint van, de most gépmenet vagyunk, nekünk a hátsó. Ezt most én így kiválasztottam előre. Itt megnézzük, hogy minden biztosíték abban az állásban, amiben lennie kell. Ez itt ez segédizemi hűtő. Ez itt egy másik biztonsági rendszer szekrénye, ahol ki lehet kapcsolni, ki lehet iktatni vagy beiktatni. Itt van 1, 2, 3, 4 rendszer gyakorlatilag. Ezek nemzetközi jelzések egyébként? Vagy hát ez az osztrák, meg a német alap vonatbefolyásoló rendszer, ez a pontszerű vonatbefolyásolás, ez a másik, ez a vonali vonatbefolyásolás, mert ez folyamatos. Ugye ez pontszerű, ez folyamatos. Ez a Mirál, ezt használják a szlovákok, meg Magyarországon az EVM 120-as rendszer is ezen keresztül működik. De mivel ez a mozdony nem jár Magyarországon, ezért ki is van kapcsolva. És akkor az önöknek még itt vannak biztosíték, azzal komplet ki tudok teljesen kapcsolni. Ugye megvannak itt is, hogy mindegyiknek külön a biztosítéka is.
Ezek a kábelekből például ez, hogyha személyvonattal közlekedsz, ez a vastag, ez a fűtési kábel. Illetve gyakorlatilag ezen keresztül kapja az elektromosságot a mozdony mögött lévő személykocsik. Ez a kábel, ez a vékony, ez az UIC kábel. Ezt például, hogyha tandem menetnél használjuk, hogyha két mozdonyt összekapcsolunk, egyforma mozdonyt, mondjuk adott esetben két ugyanilyet például, akkor az utána úgy működik, mint hogy egy darab mozdony lenne, mert a két mozdony te irányítod arról, amelyiken dolgozol, de ez gyakorlatilag olyan, mint hogyha egy mozdony csinálnál kettőből. Tehát megduplázod a teljesítményt. És ezzel a kábelekkel kell összekapcsolni. És ezen keresztül megy a kommunikáció a két mozdony között. Mindig egyedül utazol egyébként a igen. Na most itt vannak még, ezeket átfordítjuk, a beüzemeléshez ez szükséges. Ez a levegős állványnak az elektromos része, ezen kell kiválasztani azt, hogy milyen fék nemet fogunk használni. Most mi a gépmenet megyünk, ezért a leggyorsabb fékmódot, a rapidot fogjuk használni, lehet a tehervonati, személyvonat, és ez gyakorlatilag a fékezési idők, meg az oldási időket befolyásolja. Ez itt a kis kompresszora, kicsit nagyobb, mint a kamioni. Mögötte vannak légtartályok, van a főlégtartály nyomás és fővezetéknyomás. Használunk a főlégtartályra termel rá a kompresszor, és a fővezetékre adja rá a főlégtartály, ez felmegy, nyomás az 10 bárig megy fel, fővezetéknyomásnak 5 bárnak kell menni. És akkor abból fékezünk. És akkor ez mindig így utána dolgozik. Tehát ez látszik, ez majdnem úgy négy, nem úgy lenni. Gondolom ott van sok mozdonyvezető irigykedik, van egyébként nagy különbség így munkában régi és új mozdonyvezetések között? Hát könnyebb ezeket vezetni. Hát ugye vannak, akik úgy nosztalgikusabb mozdonyvezetők azt mondják, meg igazából én is azt mondom, hogy ez egy komputer. Gyakorlatilag olyan, mintha rendszergazdák lennénk. Meg kell tanulni fékezni vele, meg ugye vannak, de hát majd megmutatom majd, amikor beüzemelünk, hogy igazából különböző dolgokat csak a monitorokon nyomkodni kell, beállítani, adatokat beadni, teszteket megcsinálni. Ugye ebben már elég kevés mechanikai dolog van, amit csinálni kell a régebbi mozdonyokhoz képest. Kíváncsi, ez milyen a hangja? Egyszerű. Hát szerintem ez még viszonylag jó lesz, mert hogy ez még keveset futott, mert ezeknél azért, amik már sokat futott, a szellőző motoroknak a csapágyai némelyik nagyon tud zúgni. Az hosszú, és elég hülye frekvencián zúg, az fárasztó tud lenni, hogyha egész nap azt hallgatja az ember. De hát ami kedvenc mozdony általában mozdonyvezetőknél ennek az elődje a Taurus, a 182-es, vagy annak van még egy továbbfejlesztés, az egy ilyen, szerintem ilyen mellékák fejlesztés volt, az a nálam legalábbis, az 12-16-os, az egy nagyon kényelmes gép. Meg azt szerintem sokan szeretik. Hát de mindenkinek megvan a sajátja, hogy ki mit szeret úgy jobban. Nálam mondjuk a kényelem az, meg a csend az fontos. Klimatizáltak egyébként? Persze, ez mind klímás, igen. Ezt nem is tudod másképp, mert a mozdony, a vezetőállások azok gyakorlatilag ilyen túlnyomásos rendszerűek, tehát amikor be van csukva minden, akkor ez egy ilyen nyomáskiegyenlítést csinál, ha majdnem olyan, mint a repülő, mert az alagutakban arra szükség van. Tehát van olyan, hogy alig bírjuk az ajtót kinyitni, mert olyan nyomást csinál benne, hogy először meg kell nyissam az ablakot sokszor, hogy jöjjön be a levegő, és akkor utána, amikor megszűnik az a vákuum, akkor tudom kinyitni az ajtót, mert néha olyan nyomás külön. Nem érzed, de pont ez a lényege, hogy például ha jön egy hosszabb alagútba, jön szemben mondjuk például egy nagysebességű személyvonat, 200-zal mondjuk, én megyek ezzel a mozdonnyal mondjuk 120-szal, és ott abban az alagútban olyan vákuum van, meg olyan nyomás, hogy ugyanazt érzed, mint egy repülőbe a füleddel. Tehát ilyen, hát zavaró tud lenni. És akkor ezért ezek a fülkék ilyen nyomás kiegyenlítésre. Ott van még például egy kis antenna, ott van benne egy ilyen energiaszámláló rendszer, ezt mi itt az osztrák oldalon nem igazán használjuk, van olyan cég, aki használja, ezt írni kell szolgálatkezdéskor, végzéskor a felhasznált és a visszatáplált energiát, mert ezek a mozdonyok a fékezéssel, az elektromos fékezéssel a felső vezetékbe visszatáplálnak energiát. Tehát ezek ilyen spórolós mozdonyok. Hál' Istennek. Hallottunk a technikával. Igen. Hát ezek már azért nem mai dolgok, hogy mert ez már egy-két évtizede azért így működnek.
Hát itt is ugyanígy meg kell nézni forraoltónak a... Bocsánat, csak fel kell... Dohányozni lehet a vonaton? Mozdonyon. Dohányozni, ez is igazából cégfüggő, hogy mit engednek meg a mozdonyvezetőknek, meg mit nem. Tudomásom szerint például Magyarországon már nem lehetne a vezetőálláson dohányozni. Én úgy emlékszem, hogy volt még, mikor én eljöttem valami ilyesmi utasítás. Itt cégfüggő, hogy megengedi-e vagy sem. Nálunk úgy van, hogy hát ha már dohányzik a mozdonyvezető, akkor lehetőleg úgy hagyja el a mozdonyvezetőállást, mikor átadja a mozdonyt, vagy leszáll róla, vagy lezárja, hogy legyen kiszellőztetve, meg a hamuzó kiürítve. Nálunk így működik. Tehát nálunk egy kicsit úgy kedveznek így a dohányosoknak. Én személy szerint engem nem érint, hál' Istennek. Azt mondja, kinyitjuk, és akkor most az van, hogy megnézzük a Logtagebücher, gyakorlatilag ez a mozdony átadó könyv, vagy üzemnapló, magyaroknál otthon úgy hívtuk, hogy üzemnapló. Ugye meg kell nézni az utolsó bejegyzést, ugye 31-én történt, a kolléga beírta, hogy a kilométeróra állást, mert ez nagyon új ez a mozdony, 7900 kilométeron benne. Akkor bejáratos. Úgyhogy ilyen mozdonnyal, én nekem mondjuk volt teljesen új mozdonnyal mentem, már abban 450 km volt, azt akkor vettük át, én egy magyar cégnek vittem Magyarországra, Linzbe. De hát ez is még szinte új. 5 órakor állt meg vele a kolléga, tehát ezeket itt meg kell nézni, és akkor megnézzük még, hogy esetleg írta be hibalistába valamit. De hál' Istennek ez még egy új mozdony és üres. De úgyhogy kapsz egy ellenőrzést, ezt valakinek meg kell mutatni? Vagy igen, sőt, nézik is, hogyha jön a TÜ, Technische Überwachung, az a rövidítése, jöhetnek ellenőrizni útközben, és mit megyünk, és akkor Velszben mondjuk megállunk, mert kapunk egy ellenőrzést. Előfordulhat, egy párszor kaptam ellenőrzést, tök normális, a korrektek, semmi probléma nincsen velük. És akkor például megnézi, hogy beírtam, amit be kell írni. Vagy hogy beírtam-e például az órát hozzá, hogy azokat a teszteket, amiket el kell végezni, azt oda be kell írni, hogy óra percre, hogy mikor végeztem el. Igaz, benne van a komputernévében is, de ők ahhoz nem feltétlenül biztos, hogy értenek. Ebben viszont nekem kötelező beírni. És ugyanúgy, mint a kamionnál, mert később kitérünk, te azért kamionos voltál egykor, ugyanúgy büntetnek, tehát van egy ilyen, hogy hopp, most azt nem töltötted ki a 100 euró, vagy itt azért ennyire nem? Hát megmondom őszintén, hogy büntethet tudomásom szerint. De akkor az mégsem akkor olyan, mint egy tahográf kontroll, ez egy ilyen másabb. Ez igazából ők olyankor nem csak engem ellenőriznek engem, a mozdony állapotát, ugyanígy ezeket a dolgokat, amit én, és hogyha vonat van mögötted, akkor ők végignézik a vonatot is. Hogy vannak kapcsolva, nincsenek kibálcázva, tehát hogy minden utasítás szerint van-e a vonaton. És akkor azt végignézik. És hogyha van benne hiba, hogyha kisebb hiba van, akkor visszajön, és volt már eset, hogy hát az egyik helyen laza volt a két kocsi között a kapcsolás, azt csináld meg és mehetsz tovább. Vagy volt már komolyabb is, és akkor kisorozzák azt az adott kocsit. Van, hogy na, ez nem mehet tovább, valami olyan hibát találtam, ami a futóképességét azt veszélyeztette, és akkor azt mondják, hogy akkor az vörös bárca, és akkor azt ki kell soroztatni. És akkor nekem ezt ugyanúgy jelezni kell a diszpécser felé. Már alapból, hogyha megálltam egy ilyen ellenőrzés miatt, szólni kell a diszpécserem felé, hogy akkor kapok egy ellenőrzést, majd meglátjuk, hogy mi lesz a vége. És hogyha vége van, és nincsen, akkor szólok, hogy jó, akkor ellenőrzésnek vége, tudok menni tovább. Meg olyankor szólni kell az adott forgalmistának, a Fahrdienstleiternek is, hogy a TÜ-nek vége, és akkor tudok menni tovább. Innét kezdjük ezzel. Ezzel indul. És akkor megvárjuk, hogy bebútoljon a rendszer. Ez egy ilyen akkumulátor kapcsoló volt. Okay. Itt van a úgymond kamionhoz képest kézifék, ez a rugaerőt állós féknek illetve a befékezése, illetve az oldása. És akkor úgy élesítjük be magát a vezetőállást, hogy a vezetőasztal kulcsot nullából elfordítjuk egyre, és akkor irányba tesszük, leellenőrizzük ilyenkor, hogy ezzel váltad itt, hogy... Ez az irányváltó, előre-hátra, vagy üres. Ugye most alaphelyzetben üres volt, és akkor a levegős gombot is megnyitjuk, mert tudod kontrollálni itt, hogy a fölék tartalmi nyomás mennyi. 9 bár.
ugye maximum 10 szokott lenni. Tehát azt azért mindig, ezt nem át lekontrollálni, nem nagyon szoktak légvesztesek lenni, tehát a főlégtartánynyomás van, mert ahhoz, hogy be tudja üzemelni, levegőre és feszültségre van szükség. Tehát magát az áramszedőt, meg a főmegszakítót, amit mi be fogunk kapcsolni, az levegős sem működik, elektromos vezérlés. És ezért meg kell nézni, mennyi van. Van egy segéd légsűrítő arra az esetre, hogyha szeretnéd, hogy az áramszedő fölmenjen, de nem megy, mert kevés hozzá a levegőnyomás. És akkor ez automatikusan be fogja indítani a segéd légsűrítőt, mert ugye addig, amíg nincsen fenn az áramszedő és a főmegszakító nincs bekapcsolva, addig a nagy kompresszor nem tud beindulni. Ezért van a segéd légsűrítő külön az akkumulátorra rákötve, az onnan kapja a betáplálást az akkumulátor, ez a mozdonyrádió. Ezt át tudjuk váltani, ez éjszaka jött a kolléga, azért volt sötétítve. Nem is olyan egyszerű így, ahogy így mondod a dolgokat. Hát, na most ez elkezdett szórakozni, ez most újra kezd bútolni, most ezt megvárjuk. Störung. És kiabál, hogy hiba. Hát most éppen azt hozza hibának, hogy a jobb oldali képernyő, valószínűleg azt fogja ki, hogy a jobb oldali képernyő van probléma. Most meg kell várni, hogy újra töltse magát, aztán vagy elindul, vagy nem, ha nem, akkor néha szoktak érdekes dolgokat produkálni, mivel számítógépek, akkor van egy automatája, először azzal próbálkozunk, és akkor ez az áramszedőnek a képe, hogy most lent van. Ez itt mutatja, hogy a rugóerőtárolós fék, tehát mondjuk úgy kézifék, az be van aktiválva. És akkor most a következő lépés az, hogy felengedjük az áramszedőt. És akkor utána megjeleníti nekünk a felső vezeték feszültséget itt. Ez mindjárt itt bekékül ez a csik. Itt látod? Mutatja, hogy 16 kV van. Megvan, és utána ez itt át is vágott a képernyő a főmegszakítónak a piktogramjára. És akkor a következő lépés, hogy bekapcsoljuk a főmegszakítót. Gyakorlatilag igazából ez olyan, mint mikor a kulcsot elfordítod az autóba, a kamionba, hogy ráadod a gyújtást, de még csak a gyújtás van rajta. Ez meg olyan, amikor be is indítod, ez olyan. Hallod? Ez a főmegszakító az egy ilyen nagy kar, és az így levegő becsapja, és így zárja össze, hogy egy igen nagy feszültség, azért 15 000 volt, az 15 000 volt. És akkor most még egy kicsit bútol, és akkor majd mindjárt beállítjuk a hőmérsékletet nagyjából így. Itt kell a hőmérsékletet állítani, ez a hőmérséklet érzékelő, ez padlófűtés. Manuális üzemmódba vagy automatán, manuálisan szoktam állítani, és ezen tudod azt, hogy mennyire erősen hűtsön vagy fűtsön, ez meg ugye a ventilátor, hogy milyen intenzitással. Itt ezen az oldalon még van nekünk ablakfűtés, fűthetőek az ablakok, ez az ablaktörlő és ablaktörlőre a mosó. Ez a rész ez azért van, hogy ha valamilyen tolatási mozgást akarsz végezni, akkor a vezérlést innét ide át tudod tenni, és itt állsz az ablakban, és akkor ez itt egy egy éberségi nyomógomb, szifapedál, ott is van, azon ugye ott is van, nekem azon rajta van állandóan lábam. 29 másodpercenként legkésőbb azon el kell emelni valami és visszalépni. Ez azt kontrollálja, hogy a mozdonyvezető éle, gyakorlatilag, vagy hogy ébere. Igen, hogyha rosszul lennél szívromat igen, akkor mert hogyha ezt nem csinálom folyamatosan, akkor ez hozza a kényszerfékezést, és automatikusan egy gyors fékkel befékezi a mozdonyt vagy a szerelvényt. De hogyha azt elfelejted nyomni, akkor ez nem fékez be, hanem jelez neked? Először jelez, de van rá 3 másodpercet, hangjelzést ad. Tehát akkor nem tudsz ellépcolni, hátra megyek egy kicsit, olyan de nincs. Olyan nincs. Ez jó dolog. Hát ez éberség. Ugye a vasútnál ugye ez mind a biztonságról szól, minél biztonságosabban. Akkor most ez a hajóból esett. Igen. Ott lett volna még egy ilyen dologra. Akár, igen. Oké. Na, és akkor meg kell adni a saját azonosítószámot. Bejelentkezett a mozdonyvezető a mozdonyba. Ennélkül el se tud indulni. De el tud indulni, de ezt be kell adni. Igazából ezek nem akadályozó tényezők. Aztán utána megcsináljuk a PCB rendszernek a tesztjét. Itt van felhozta, hogy teszt ide. És
akkor ezt fogja most letesztelni. Nyomom, és akkor elindítja magától a tesztet. Nem jeleznek meg egyébként, hogyha késésben lennél az indulással, hogy hello menned kellene, vagy? Ezek még itt annyira nem. Mondom, itt nálunk itt ebben az esetben az a fontos, hogy amit megrendeltek menetvonalat, nekem az indulási idő abban 12 perc lenne. Ez a menetvonal attól számított plusz 6 óráig él. Tehát azon belül el kell indulni. Ha tudjuk is, hogy nem fogunk tudni elindulni, akkor a dispatcher tudja hosszabbítatni, hogy megmaradjon. Különben azonnantól kezdve elveszünk. Megrendeltük, ki is kell fizetni, attól függetlenül nem közlekedtél le. Majd le lehet mondani, hogy ha mégse közlekedik. Annak is van ára. Ezeket mondjuk nem tudom, hogy pontosan mennyi, meg hogy a PCB teszt, meg az LCD teszt kész. Vonatszámunk 99 239-es lesz. Lenyugtázom, ezt itt átváltja mindjárt. Vonatadatok, Unbound, Starfort, tehát át is váltotta, van amikor rá kell segíteni, és akkor, tehát így már tudnak keresni. Tehát, hogyha véletlenül elfelejtenék átkapcsolni az osztrák rendszerre, akkor van rá esély, hogy itt Wernstein az első állomás, igen, és akkor táblával mutatja, hogy egy nagy S betűt. Vagy meg is állít adott esetben, attól függ, hogy éppen milyen kedv van, vagy nem kapcsoltam át. Mert rádió nélkül nem lehet közlekedni. Tehát kommunikáció nem. Ha véletlenül elromlik, akkor viszont meg kell adni valamelyik forgalmistának a saját mobilszámomat, amin el tudnak érni bárhol, és akkor ő azt tovább bittja e-mailen az egész vonalon, amerre én megyek, hogy ezen lehet ezt elérni. Szükség esetén ez még tud működni. Hál' Istennek ritkán nem kell. Egyébként ez itt majd fogja mutatni, ez a 4, 1, 2, 3, 4, ez itt a 4 vontató motornak a teljesítménye fog látszani, kilónewtonba bevegve, hogy vontatunk, hogyha fékezni fogok elektromosan, akkor sárga színbe fog maradni. Elektromosan fékezünk és termeljük vissza az áramot. És akkor most kijelentkezünk a listának. Lehet, hogy fogja kérni. Servus, grüß dich, ich bin Franz Lokführer. Du, ich stehe mit der Lok 193 758 im Stutzangreis 141 und ich bin fahrschulbereit für den Lokzug 99 239 Richtung Österreich. Hast du dein Muster schon? Ich habe die Muster, ja natürlich. Sagst du mal bitte, welches Muster du hast? Moment mal, da habe ich. Musternummer ist 1426 Heft 202. 1426 bis Linz. Bis Linz, ja. 541, fahren wir nach Gleis 1 und von dort aus Richtung Österreich. Jawohl, verstanden. Oké. Kijelentkezés most elmondta, hogy hova fogunk kimenni, és akkor meg kell cserélni a vezetőállítást, és akkor Richtung Österreich megyünk. Oké. Indulhatunk. AFB, AFB, AFB. AFB, AFB, AFB. És akkor itt most ennél a mágnesnél itt leteszteljük a PCB rendszert. Most ez be fogja kényszerfékezni, most nem nyilak semmihez. Zugbeeinflussung, Zwangsbremsung, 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 Störung, 2000 Störung, Hz Störung. befolyásolás. Ezt le kell tesztelni ebben az esetben, és ezt ezzel tudom oldani, ezzel fry, és akkor úgy fogja visszatölteni a fővezetéknyomást. Megyünk tovább, ott a következő jelző az megint szabad nekünk. Ja, az a két kis lámpa jelzi a... Igen, mert egyébként vörös. És régen. Hát ez egy jelzés utasítás szerint.
megállni, hogy bent legyen a vége jelzőben. Rássunk rá a másik jelzőben, ha így megyünk vissza. És akkor itt megállunk. Ezt kiüzemeljük. Kijöttünk az első vágányra a kijárati jelző mögé. Innét fogunk tovább menni, és ehhez be kell adni a vonatadatokat a mozdonyba, a komputerjébe. Meg kell adni a fékszázalékot, vonatnak a hosszát, hát ugye egy mozdonyról beszélünk, ez 20 méter, és a sebességet. Le kell nyugtázni, kéri, vittunk még egyszer, és akkor a vágzamkányt ezt elváltuk, ez a vágzamkány, ez az édesség ellenőrző. És akkor itt most ez megváltozott az 55-ös 85-re, 3 üzemmódot különböztetünk meg a PC-ben, az Untere, Mittlere, Obere, Betriebsart, ugye alsó, középső, felső üzemmód, mozdony gépmenetben, mivel a megfékezettség elég nagy, ezért a felső üzemmódot használjuk. Ha vonatszerűen közlekedünk, akkor az adott vágányliszte alapján adjuk be a vonatadatokat, abban megvan ugye az, hogy milyen hosszú a vonat, mennyi a megfékezettsége, és akkor ahhoz képest kell kiválasztani, hogy milyen üzemmódba fog. Lehet bármelyik a 3 közül, hogyha jó a vonat, akkor ugyanúgy lehet tehervonattal is a legfelső üzemmódba közlekedni, mert hogyha jól meg van fékezve, akkor megvan a fékezzázaléka, hozzá aztán megy az is, de többnyire a középső 70-es üzemmódba közlekedünk. Itt, hogyha engedélyt kapunk a piros fény átvált fehérre, akkor viszont startolnunk is kell azonnal, vagy? Ez is. Ez itt. Ezzel kezdjük, igen. És most szólok neki megint, hogy indulásra kész. Servus, grüß dich, 99, 2, 39, ist abfahrbereit. 99, ja, nochmal, ich bin gleich gut. Passt, Dankeschön. Tschüss. Azt mondta, megyünk. Azt még korábban ugye beszéltük, hogy a vonatok közötti, vagyis a mozdonyok közötti is van különbség, arra neked külön engedélyt, vagy jobban oktatást adnak. Igen. Tehát minden mozdony... Minden mozdony típusra külön típusismereti oktatásban kell. Látod, és most már mehetünk is, egy sárga fény alul, egy zöld fény felül, 40. Federspeicherbremse. Federspeicherbremse. Automatikusan behúz, de egyébként is mikor megcseréled, akkor a dugóhelyszállós féket azt be kell nyomni. Tehát a biztonságot még az első. És megindulunk Passauból, Hegyeshalom irányába. És a Gramat-Neusiedlig. Itt a váltókat az kiváltogatja, mert régen volt egy ember erre, nem? Hát ezek már automatikusan, illetve hát motorosan, meg automatikusan működnek, ezt gombnyomásokkal ugye. És akkor itt most nekem itt van benne, ezért kell azt, hogy ezt már tudom fejből, hogy itt most nekem a 79,8-as szelvényig nekem 40 km/h-ban kell menni. Hiába lenne most a következő jelző, mert nekem mondjuk telezöld, tehát hogy maximum engedni, de menetrend szerint nekem csak 40. Ilyen sötétben vagy ilyenkor, hogy tudsz kapcsolni világítást, ha bemész? Aha, így. Hát de nekem nem kell, mert most itt ezt látom, kifelé meg akkor látszik, hogyha nem ég. De van belső világítás persze. Ez most le van kapcsolva, általában ezt szoktuk kapcsolni. És még a kilométer szelvényezik, ez a 80? Igen. Úgy hívják, hogy hektométer távra. Hivatalos megnevezés. Főleg távolságot, vagy a vonalat, amit jársz, az Németország és Magyarország közötti? Hát tehát csak többnyire Hegyeshalom és Passau között, vagy a Pozsonynak van egy rendezőpályához közvetlen határos, ugye az Ausztriával, az Petrasalka, vagy a cseh határtól szoktunk még járni, Breclavtól ide, vagy néha Salzburgba. Vannak olyan vonataink, amivel csak ide nem megyünk határig, hanem csak Ausztrián belülig. Tehát nagyjából ezeket. Hát igazából nekünk ez az ekkori évhez, a mostani cégemhez azért jöttem, mert nekem ez így praktikus, meg kényelmes, mert többnyire nagyrészt nem mindig, de nagyrészt Hegyeshalomba kezdek, és ott és utána ott tudok akár végezni is. És akkor látod, ott van az a kis telefonjelzés, alatta van a GSM-R-A, és akkor itt nekem a rádióba rendszert kell váltanom a németről, át kell váltanom osztrákra. És itt van a Netzpál manuál, és akkor ki kell választani, hogy nekem az osztrák rendszer kell. Lenyugtázom.
és akkor majd ő mindjárt átváltja magának. Ha nem, akkor rá kell segíteni. De átváltott, látod, most már GSM-RA-ba vagy. Ez itt egy fázishatár előnek az előjelzője. Ugye a felső vezetékben bizonyos helyenként vannak betáplálástól függően megszakítások. Ott nekem a főmegszakítót ki kell kapcsolni, különben összezárnám az áramszedőn keresztül azt a két külön betáplálási helyet, és akkor záratot okoz még. Tehát ez mondjuk a mi felelősségünk, ki kell kapcsolni, és itt úgy gurulsz át, hogy csak olyan, mikor gyakorlatilag, mint ha üresbe tennéd az autót. És akkor itt át kell látni, ezek a részek, látod? Ezek a szánkók. Itt most átmegyünk, itt mutatja, hogy lement, felment a feszültség, elhagytuk a táblát, és visszakapcsolhatjuk. És az mégsem csak olyan, hogy beülök, elviszem ába a lővet, nézzel hát ki magad elé. Ki van találva, hogy ne unatkozzunk. És akkor most már visszaélett a rendszer, és itt most ugye kell néznem, hiába 120-szal mehetnék, mert a menetrendje ennek 120-as, de itt ezen a szakaszon itt 100-zal fogok menni, 110-zel, aztán 100-zal, megint 110-zel, itt egy kicsit így meg van szaggatva. És akkor gyakorlatilag... Hány lóerős? 8000 hát ez egy olyan 8,5, ez úgy 5200 és 6400 kW között van, attól függ, hogy... Így ez a vagány. És mennyivel? 100? Most 110-ig megyünk. Ja, itt a kilométeróra. Nagyon gyorsnak érzed egyébként, kegyetlen. Hát, most ez nem gyorsult olyan nagyon, mert ha az AFB be van kapcsolva, akkor ő finomabban gyorsít. AFB nélkül azért még jobban tud. Hát akkor innen tegnap mentünk ugye azért... 186-tal, és hát nem tűnt fel. Hát itt most nektek elmondom, srácok, ez a... Itt van, tehát mutatom nektek 100-zal, 110-zel megyünk. Nagyon gyorsnak tűnik így élőben. Hát ezért egy kicsit más, mint hogyha oldalra nézni. Igen. Bár nem tudom neked mennyire unalmas egyébként olykor ez. Hát most figyelj, mint minden munka, hogyha sokat csinálod. Mert itt nincs az, hogy más céghez mész. De van. Hogyne. Lehetne. Már minden úgy, tehát elmész, megvannak a vasútállomások, ameddig elmész, azon belül, tehát és itt nincs az, hogy ide tolatok, úgy azért nem lehet, mert ahhoz külön a jogosítvány mellé úgynevezett Zusatzbescheinigung kell. Van is egy-két céghez, akiknek hivatalosan bedolgozunk. Van. De csak így feketén, hogy így elmenni, hát azt nem igazán tolerálják a cégek sem. A látkép viszont, hogy a Duna mellett. Hát itt ez nem a Duna, ez az Ja, az Infolyó mellett megyünk még. Itt már az Ugye annak idején a Kossuth Rádióban vasárnap ebéd után, amikor hallgattad a vízállás jelentést, akkor mondja, hogy az Inscheldingnél árad, vagy akármit csinál, majd a következő, itt most Weinstein, a következő Scherding. Erről beszél. Most így be lehet azonosítani. Mi gyerekkoromban én is hallottam, itt van most már 110-zel fogunk menni megint. Itt egy darabig így játszunk a sebességekkel, de aztán utána már lesz része, ahol csak kimondottan 120 és akkor csak nézelődünk. Akkor itt lesz a Weinstein, azt most építették át, még mindig folyamatban van. A következő állomást, ott például 80-nal fogunk menni, mert azon van egy lassúja, az itt van benne a lassúja a kimutatásban. Ja, akkor hogy haladunk, ez neked ugrál most? Nem, azt én tekerem. Ja, azt tekerem. Ja, ott van az egér. Aha. Ezt így tudod követni, jó, hát ezeket azért helyek között tisztáljuk. Itt van a lassúja előjelző 80. Ezek mellett az a mágnes ott volt már, ugyan, de ezt tudjuk, hogy ez nem éles. Viszont van ez, ami ide van írva, hogy GPE, az azt jelenti, hogy Geschwindigkeitsprüfeinrichtung. Ez arra van, hogy ha én nem fogok lelassítani, most nem is időbe 80-ig, hát olyan 85-87-ig tolerálja, ott van az a 1 plusz 2 mágnes lesz, itt van egy, mögötte rögtön egymáshoz közel, ez kontrollálja az én sebességemet. Ha nekem a sebességem itt most mondjuk körülbelül 90 lenne, akkor ez már egy kényszerféket hozna. Biztonság. Itt nekem 80-nak kell menni. Tehát a vonatot megfékezni, szó szerint. Megállsz. Akkor lehet, hogy lefejheném a szélvédőt. Hát annyira azért nem vészes, mert... Tehát nem állóra fékez akkor, hanem csak... Állóra fékez, meg nem tudsz mit csinálni, tehát a rendszer nem engedi, hogy te itt közben nagyon belepiszkálja. Állóra fékez, de annyira azért most, hogy most lebólint a szélvédőt, vagy valami, annyira azért nem. Mert nincsen biztonsági jövőnk egyébként, ugye? Nincs. És hogy nagyon-nagyon neked időd arra, hogy mondjuk itt filmezni nagyon itt nem tudsz, tehát itt látom, hogy itt azért figyelni kell. Lenne, de
most oda tudnék tenni bárhova valószínű kamerát, de mondjuk ez a figyelnek itt nem figyelnek itt benneteket, de nincsen még ilyen belső kamera, hogy mit csinál. Nincs. De ez mindent rögzít. Tehát itt másodpercre lebontva itt mindent tudnak, hogy ha vissza akarják nézni, akkor vissza tudják nézni. És ilyen gyorshajtás, hogy téged megbüntethetnek, hogyha... Igen. Hát a mértéke is függ, de egyébként nagyon olyan túlságosan, hát tudnál, de hogyha mindent üzemszerűen csinálsz, hát ott vagyok, aha, látod, mutatja. Pedig nem állt át mégse a rádió, hiába akartuk, látod? De mert villog, és én meg elfelejtettem figyelni, hogy még egyszer rá kell jelentkezni. Van, amikor álltál, van, amikor nem tudom, hogy miért. És most már bejelentkezett megint. Nem figyeltem, hogy mert ha ez elkezd villogni, elfelejtettem figyelni. Ők érzékelték, hogy neked nincs? Hát nem tud velem, ő látja az ő rendszerén, hogy vagyok-e vagy nem. Másképp nem tud velem. Itt van a vége a lassú jelnek. Ez az E betű volt? Az vagy? Igen, ende. És akkor innét, most már itt vagyunk Bernsteinnál, és tekerünk rajta, itt most már 121 darabig. Nem sokáig. Jó egyébként a húzása, jó húz. Hát ez még mondom, ez még most lightos is, mert az AFB benne van. Tud jobban. Milyen gyorsan gyorsul fel 100-ra, nem éreztél már ilyet egyébként? Sosem értem. Nem érted? Sok mindentől függ, már lehet, hogy hiába akarok én erőlködni. Aha. Servus, grüß dich, 99, 2, 39 ist da. Bitte? Maschinennummer ist 193 758. 758. Ja, und ich fahre nach Grammat-Neusiedl. Passt, danke, ciao. Akartam már tőled kérdezni, hogy a kamionosoknál megvan az, hogy mi az álom kamion. Igen. Szerintem pilótáknál, hajósoknál is, hogy igen, nálatok van-e ilyen? Mit jött velem szembe például, hogy ilyen formásabb? Hát az IC az német, az nem osztrák, viszont itt is közlekedik, az a németeknek a vonata. Állítólag az ÖBB-nél, hogy azt ÖBB-s mozdonyvezetők, az osztrák államosítos mozdonyvezetők viszik itt az osztrák szakaszon, állítólag aki már azt vezeti, az már nagyon régen mozdonyvezető. Tehát ott nagyon van, hát szerintem vagy 20 év minimum. Te mióta vagy? Én 15. 15. Körülbelül. Na de viszont ismerkedjünk meg akkor kicsit, mert te ugye kamionsofőr voltál, tehát úgy kezdted. Igen, én vállalkozóként, aztán csak simán kamionsofőrként, alkalmazottként is dolgoztam. Én ezt 93-ban kezdtem vállalkozóként, billentyűfával, ahogy szoktuk, és akkor utána lett belőle kamion, de csak belföldi forgalomba, aztán utána kisebb autóval nemzetközi forgalomba, aztán hát ez nagyjából majdnem mindig pénzügyi okei voltak a váltásnak, és gyakorlatilag az utolsó egy utolsó erős 2 évemet egy nyíregyházi cégnél dolgoztam alkalmazásban, akiknek vállalkozóként is dolgoztam korábban. És hát amikor a második gyerekem megszületett, akkor már gondolkoztam rajta, hogy valamit váltani kéne, hogy többet tudjak otthon lenni, és akkor ugye ott, ahol én laktam, Fényes-Litkén, ugye azonban a körzetben azért a vasút az igen erőteljes munkadó volt, aztán mondtam, hogy ez hasonlít a kamionozáshoz is egy kicsit, mert ez se irodai munka, meg nem otthon ülős munka, és akkor így lettem mozdonyvezető. És nem bántad meg? Hát tulajdonképpen nem. Hát aztán igazából Magyarországon ennyit voltam. 2004 tavaszán lett meg a jogosítványom az iskolák után, és 2004-től 2011 júniusáig voltam Magyarországon mozdonyvezető, és egy tök véletlen folytán lettem Ausztriában mozdonyvezető. Jobb egyébként, tehát itt Ausztriában általában jobbak a feltételek, hogy nyugati cégeknél hát, vagy? Egyértelmű, hogy jobbak a körülmények, kényelmesebbek szerintem, egy kicsit a körülmények. Jók a mozdonyok, jó a pálya, és akkor persze a anyagi része sem elléges, hogy az is lényeges. Most fiatalként ugye, úgy hallom, hogy a mozdonyvezetőkből is, mint te is mondtad, ugye, hogy hiány van itt is. Ebben. Tehát úgymond nem sofőrnek nevezik, hát mozdonyvezető. Mozdonyvezető. Tehát, és itt is hiány van. Hivatalosan vontatójárművezető.
azt hinni az ember, hogy ilyen tudáshoz annyi pénz járul, vagy nem tudom miért nem akar valaki mozdonyvezető lenni. Nem akarom megtudni a fizetésed. Mi az átlag mondjuk egy magyarnál szerinted? Csak egy ilyen nagyon átlagot mégis valaki gondolkodna, hogy mozdonyvezető lesz-e. Hát egy kezdő, én úgy tudom, hogy például a MÁV-nál most, hogyha valaki kezdő mozdonyvezetőként levizsgázik és kikerül, hogy átlagosan szerintem egy olyan 240 körül kap nettó. Úgy tudom, ha körül lehet. Aztán ugye akkor előre haladtával ugye a bér lépcsőn ugye lépeget fölfelé, attól is függ, hogy mennyi túlórát csinálsz, ugye a fizetésed, azt befolyásolja MÁV-nál. Magánvasutaknál alapból magasabb a fizetés, többet is követelnek tőle. Tehát sok mindenben önállóbban kell dönteni, sok mindent neked kell jobban megoldani. A MÁV-nál gyakorlatilag ott mozdonyvezető vagy kész, ott egy kicsit jobban redukálva van a feladatköröd. Ami jó is, egyrésztről jó, mert kényelmesebb. De aki mondjuk egy kicsit jobban önállóságra vágyik, vagy adott esetben több pénzre, meg egy kicsit kalandosabb utakra adott esetben, az vált mondjuk magánvasutak irányába. Azért nem elhanyagolható az, hogy oké, hogy mondjuk ennyi a bér, de mennyit kell hozzá ezért dolgozni. Hát hivatalosan ugyanúgy van, mint bárhol máshol, hogy a hivatalos munkaidő átlagosan 168 óra, egy hónaptól függő, vagy egy kicsit több, vagy egy kicsit kevesebb. Hogy mennyit kell érte menni? Hát ez is nagyon változó nálunk is, meg minden cégnél. Itt nálunk az Ekorélnél úgy van, hogy minden pénteken kapunk egy vezénylést, úgymond, egy dienstplánt, ami szól a következő hét végéig. Tehát azt gyakorlatilag 9 napot látod úgy előre. A pihenő napjainkat azt megkérhetjük már mindig minden hónap 10-éig kérjük meg, a következő a havit, és akkor azt megkérjük, hogy ide szeretnénk pihenni, megvan az, hogy egy hónapban mennyi a kötelező pihenőnap, amit ki kell adni, adott esetben a szabadságokat, ezt ennyivel előre meg kell kérni, és az fix, tehát az szent, az nem nyúlnak. Azon belül meg, hogy mit fogsz csinálni, mivel a tehervasúti szállítás azért az eléggé hektikus. Ugye országokon keresztül megy több mozdonyvezetővel, adott esetben több mozdonnyal történik. A vasúti pálya forgalmától is nagyba függ, hogy mennyire tud pontosan közlekedni. Tehát ez a része a maszek vasutaknál a mozdonyvezetőknek rosszabb, adott esetben, mert ez egy elég nagyfokú rugalmasságot igényel. Akinek ez nem okoz gondot, az csinálja, aki nem, annak jobb az államvasút adott esetben, mert ott megkapod minden hónapban, egész hónapra a vezénylésedet, az is megvan szabva, hogy azt hiszem, hogy 14 nappal vagy 10 nappal legkésőbb meg kell kapnod a következő havit 10 nappal korábban, vagy 14-en, mert nem emlékszem pontosan, hogy van. És akkor ott, ami abban le van írva, az úgy van. Tehát ott nincs játék, hogy most itt volt a mai példa, hogy lett volna egy vonatunk, le lett mondva, mert nem lett lerakva valószínűsítetően. És akkor ez lehetett volna egy kieső szolgálat is, ami mondjuk pozitív, mert ha 24 órán belül mondják le, akkor azért fizetnek. Ugyanúgy, mint ha csináltam volna 8 óra munkát. Viszont itt mondjuk neked a kamionozással ellentétben, ugye itt azért jobban haza tudsz járni. Hát én most látod, én reggel eljöttem otthonról, én délután vagy kora este otthon vagyok. Mondjuk határtól nem, mert Hegyeshalom mellett laksz. Hegyeshalomtól 35 kilométerre lakok. Van itt olyan kolléga nálunk, aki egész délről Szeged mellől jár, ő más rendszerbe dolgozik. Ugye ez is jó, hogy bizonyos cégeknél könnyebben meg lehet azt beszélni, hogy tudná dolgozni. Ő például úgy beszélte meg, ő kevesebbet is dolgozik, mert ő úgy gondolja, hogy neki az elég. Ő úgy dolgozik, hogy szerdától szerdáig dolgozik például, és utána megint szerdától szerdáig nem dolgozik. Egy hetet dolgozik, egy hetet nem. Ő így jár folyamatosan. Tehát ez is egy megoldás lehet. De van olyan, akik kint vannak adott esetben 10 napig. Van olyan cég, hogy Pest környékéről járnak, és akkor kijön, és akkor kint van 10 napig, és utána hazamegy 4 napra. Az azt jelenti, hogy te dolgozol, te utána fogod és haza, ugye, és elmész szállodába például? Hát most, hogyha én Hegyeshalomból, vagy valahonnét, vagy a pozsonyi határól, vagy a cseh határól jönnék, akkor én följönnék egy vonattal, 2 verzió van. Vagy ha nincs másnapra munkám, akkor adott esetben rögtön hazautazok utasként, és akkor megint otthon alszok, vagy hogyha másnap van visszamunkám, vagy a pihenő a kötelező pihenőidő letelte után,
jövök vissza egy másik tehervonattal a Hegyeshalomba, a cseh határa, vagy bárhol. Tehát ilyen tahográfod nincs, tehát neked ez olyan, mint a lázlap a kamionosoknak, tehát magadnak vezeted? Nincs. Ezt magamnak kell, hát ugye ezt én tudom, hogy mikor kezdek, és ahhoz képest, hogy ugyanúgy úgy van, hogy a nappali vezetésidő, az effektíve vezetésidő az 9 óra, az éjszakai az 8 óra lehet maximum, és a maga munkaidő összességében 12 órától több nem lehet. És mondjuk pihenőidőt? Pihenőidő 12 órának kell lenni, de Ausztriában egy héten kétszer lehet úgy, hogy 6 óra ténylegesen ágyban töltött idő után újra kezdheted a szolgálatot. De abban nincsen az benne, hogy akkor lepattantam a mozdonytól, ahogy megálltam mondjuk Passauba, és akkor már onnét ketyeg a hat, hanem ténylegesen ágyban töltött idő. Tehát az akkor is legalább 8-9 óra. Mert ugye még elmész a szállodába, megzuhanyzol, esetleg eszel valamit, lefekszel, alszol 6 órát, akkor megint ugye összeszeded magad. Tehát az adott esetben 8-9 vagy 10 óra is lehet. De általában 12 óra szokott a normál lenni. Na most ugye felmerülnek azért olyan kérdések és olyan kamionos kérdések, hogy mi van akkor, ha rágyön a WC-zhetnék, ugye mert ugye a mozdonyon nincs a WC. Nincs. Legalábbis amikkel mi közlekedünk, egyiken sincs. Tehát most nagyon elkapna és probléma van, akkor itt fogod és megállsz, bejelentkezel, vagy te mi? Itt volt a gázolásom, csak elfelejtettem mondani itt pont. Ebben az állomáson, Andorfon, körülbelül itt álltam meg valahol a géppel, de egész a peronnál ugrott elé. Van ilyen is, hát. Hát, hogyha olyan nagyon-nagyon-nagyon-nagyon nagy a vész, hát akkor meg kell állni, hát most nincs mese, meg kell állni, viszont akkor a forgalmistával, a Fahrdienstleiter rádión aztán utána közölni kell, hogy hát egészségügyi ok miatt kénytelen voltál megállni. Hát lehet, hogy nem fognak neki örülni, mert lehet, hogy pont mögötted lesz egy IC adott esetben, vagy egy személyvonat, akit vagy feltartasz, vagy még ha nagyon figyelmesek, akkor átteszik a másik vágányra, és akkor el tudnak menni. Hát, hogyha nem olyan nagyon a nagy a vész, hogy már ilyen utolsó pillanatokban vagy, akkor meg kell rádiózni, be kell jelentkezni a forgalmistánál, és akkor szólni kell neki, hogy adott következő állomáson tegyél félre, mert egészségügyi okokból meg kell állni. Közben hallom, hogy nyomkodod egyébként a gombot, tehát most, hogyha nem nyomod, ugye akkor nem nyomnád be, akkor így jelez. Akkor ez történik, ez az éberségi berendezés, a SIFA pedál. Gyakorlatilag ezen rajta kell lenni folyamatosan a lábunknak, viszont legkésőbb 29 másodpercenként ezt el kell engedni, és visszalépni rá. Mert ha azt nem csinálom, az ugyanolyannak ér. Tartod akkor? Én ezt nyomva tartom. Felengeded is. Felengedem, és visszalépek rá. Értem. Mert ha nem csinálom, az ugyanúgy érzékeli, hogy hát valami gond van a mozdonyvezető adott esetben. Persze, mert akkor esetben. érezhető, valaki csinálhat, hogy leragasztja meg azt. Ez igen. Meg a másik, hogy olyat is lehet, hogy valamit rátesz, aztán nem érdekli, de ezzel van kiküszöbölve, hogy ezt ezen mozogni kell lábadnak. De ezt innét is lehet kezelni, mert ezt így is tudom nyomni. Így. Ezekben elengedem, most semmit nem nyomok. És itt nekem ad piktogramot is. Tehát nem csak hangjelzést ad, hanem mutatja is. Tehát ez biztonságra. Ja, ott is van egy pedál, az a fényes, az ugyanaz. Másik oldalon is azért, mert hogyha tolatás van, akkor onnét arról a falról is tudom vezérelni a mozdonyt, akkor ott kell kezelni. Vagy hogyha innét, akkor itt ugyanúgy. Ugye arra nem nagyon szabad rálépni, mert az ugyanúgy éles. Tehát most véletlenül te rálépnél arra a gombra, ami ott van, az a fényes, és akkor ez itt nekem elkezdenem, és én hiába engedném, mert az ugyanúgy nyomva van tartva, és nem érzékeli, hogy akkor most is ugyanúgy megáll. És azt beszéltük egyébként, hogy ezért egy ilyen teljes fékezés, az igencsak megkoptatja, meg tudja koptatni a kerekeket, tehát nem éppen hát, hogyha vízfékezés van, és hogyha nagyon rosszul jön ki úgymond a történet, akkor keréklaposodás történt, ami azért elég veszélyes, annak meg van szabva, hogy milyen mértékű keréklaposodásnál enged meg még ugye a technológia. Hát ez azért drága dolog. Mert ennek a javítása, hogy a kerékesztergára kell vinni akár a mozdonyt, ugye az egy elég komplikált és drága folyamat. A kocsiknál, hogyha van mögöttünk kocsi egyértelműen, ott is lehet, és akkor az üt, gyakorlatilag az a pályát is tönkre tudja tenni, mert ugye mindig üti a pályát.
Tudod, ahol van egy kis lapos udár benne. És az drága dolog. Most, hogyha itt előbb van mögöttünk egy komplet szerelvény, te itt előbb húzod az összes kerék, ami létezik, befogod az Azok a kocsik, mert van olyan, hogy ugye akkor elindulunk egy tehervonattal, vagy egy személyvonattal, teljesen mindegy. Először csinálnak egy műszaki kocsivizsgálatot, a kocsivizsgáló. Egy indulás előtti műszaki kocsivizsgálatot, plusz egy fékpróbát. És akkor a műszaki kocsivizsgálatnál a kocsivizsgáló megnézi a kocsiknak a műszaki állapotát. Itt neki megvan az, hogy mi alapján kell eldönteni, hogy az közlekedésre alkalmas-e vagy nem. A fékpróbánál ugye meg kell nézni, hogy működőképes a fék. Csinálni kell először, amikor összeállítanak egy vonatot, össze vannak kapcsolva a féktömlők, ráállunk a mozdonnyal, összekapcsolják a mozdonnyal, hogy feltöltjük levegőről az egész vonatot. Először csinálni kell egy tömörségvizsgálatot, meg kell nézni, hogy mennyire tömör a vonat. Hogyha nagyon tömörtelen a vonat, akkor a kocsivizsgálónak, vagy adott esetben Ausztriában egyedül a mozdonyvezetőnek Ausztriában egyedül is csinált fékpróbát a mozdony, csak fékpróbát, nem műszaki kocsi vizsgálatot. Akkor meg kell nézni, hogy hol vannak a tömörtelenségek, adott esetben meg kell szüntetni. Ugye vannak a kutyafejben a gumigyűrűk, lehet, hogy éppen hiányzik, úgy rakták össze, vagy már nem jó. És akkor ha jó tömör a vonat, akkor csinálni kell egy teljes fékpróbát, hogyha egy újonnan összeállított vonatról beszélünk. Teljes fékpróbánál ugye befékezzük a vonatot, és akkor a kocsivizsgáló, vagy ha egyedül vagy, akkor te magad végigmész a vonat mellett, és akkor minden forgóváznál meg kell nézni, hogy a féktuskok fékeznek-e. Tehát ezt le kell végig ellenőrizni. És utána fel kell oldani a féket, és meg kell nézni, hogy feloldott-e mindent. Ez a fékpróba. Ezt végig kell mindig, ez minden egyes alkalommal, amikor vonatot összeállítanak, vagy akár kisoroznak egy kocsit belőle, vagy mozdonycsere van, vagy irányváltás van. Például vannak olyanok, hogy én jönnék Salzburgból most fel egy vonatig Walesig, Walesből meg át kéne jönni ide mondjuk Passauba, ott az irányváltásra jön, mert meg kell cserélni a menetirányt, mivel másik fékező szerepet használok, ezért egy egyszerűsített fékpróbát kell csinálni, az például azzal nehezíti a dolgot, hogy azt akkor a utolsó kocsinál kell csak ellenőrizni, tehát mindenképpen el kell menni a vonat végéig. Mi az ára egy ilyen vonatnak, vagy mozdonynak inkább jobban? Hát ezek a mozdonyok átlag 1 milliárd forint környékén mozognak állítólag. Hát most gondolom, hogy az újabbak, vagy a régiebbek gondolom olcsóbbak, de ez teljesen elektromos, vagy ez csak elektromos mozdony, vannak hibrid mozdonyok is már, amiben van dízelmotor is, az többnyire inkább csak tolatásra használják a dízelmotor részüket, az nem egy nagy teljesítmény. De mi nekünk van olyan mozdony, ami hibrid mozdonyunk, az a mi cégünknek, az Ecorailnek, 187-es pályasorozatú mozdonyok, az Bombardier mozdony. Nekünk van olyan munkánk, ahol használni kell a tolatáshoz a dízelmotort, azért is van nekünk olyan 2 darab. Itt egyébként, amikor jön szembe valaki, szoktatok egymásnak köszönni, hogy villogni, vagy bár, vagy hát villogni nem, villogni akkor, hogyha éjszaka rajta hagyod a reflektort, de úgy csak intünk egymásnak, de egyáltalán mindenkinek. Meg egyébként olyan jellegű figyelési kötelezettség is van a mozdonyvezetőnek, hogy és jön egy vonat szembe, akkor igazából nekem nézni kell azt is, hogy nincsen valami rendellenesség rajta. Mert hogy az üzem veszélyes tud lenni. Most itt végig tudok nézni, most jó, ez egyszerű, de egy tehervonatnál például van olyan, hogy viszünk kamion pótkocsikat, és akkor például kiakad a ponyva, tudod, az a rúd, vagy adott esetben nagyon megszakadt a ponyva, és akkor az lifegad, azért az már veszélyes. Ott már, hogy én is szóltam forgalmistának, hogy jött mellettem egy másik vonat, lassan jött, azért tudtam észrevenni, mert 40-nel mentem én is, ő is egy helyen, és akkor láttam, hogy így az ki volt fordulva. És az, hogyha elkezd nagyon lifegni, ugye az beleakadhat már a pályába is. Itt mit tudom, bármelyik oszlopba. És az veszélyes. Tehát ilyen dolgokat kellene figyelni, kell is figyelni. Vagy volt már olyan, hogy forgalmista kért meg, hogy kéri meg a mozdonyvezetőt, hogy nézd már meg, majd jön veled szembe egy vonat, hogy van-e a végén zárjelző tárcsa. A vonat végét zárjelző tárcsával kell jelölni. A másik végén volt. Hát ugye mozdonnyal közlekedünk, itt Ausztriában itt nem kötelező a zárjelző tárcsa a mozdony végére, ott elég a 2 vörös fény, amit én itt kapcsolok. Ugye ezt én itt fel tudom kapcsolni.
Akik egyébként most gondolkodnának azon, hogy szeretnének mozdonyvezetők lenni, nekik üzennél valamit, egyébként így javasolnál, mire? Magyarországon vagy Ausztriában? Hát akár. Most egyértelmű, hogy a legtöbben, a pénz miatt, a körülmények között biztos, hogy inkább ugye nyugatot ilyen szempontból. Nem tudom, mik az előnyei, hátrányai van-e egyébként, mert neked eleve költöznöd kell, hiszen te is szabolcsi. Mi szabolcsi földik vagyunk, igen, én ugye Záhonyban voltam mávos mozdonyvezető, tehát a keleti határszélen, ugye amikor ez a lehetőség jött, ez tök véletlenül jött, 2008-ban mentem Debrecenbe egy mozdonyért. És Debrecenbe leszálltam az állomáson, és akkor ott volt egy idősebb kolléga, úgy nem ismertem, mert ugye nem ismer mindenkit, és akkor de hát láttam, hogy mozdonyvezetőm, hogy ott formaruhába járunk, tehát ott megismerjük egymást, hogy könnyen. És akkor kérdeztem, hogy fűtőházba jössz oda, és akkor beszélgettünk, míg mentünk le. És akkor már nem tudom, valahogy véletlenül került szó arról, hogy hát van neki egy ismerőse, aki Sopronban vagy Sopron mellett lakik, és ugye ő most már kint dolgozik Ausztriában mozdonyvezetőként. Ez olyan 2008 elején volt, január-február környékén. Hát mondom neki, hogy azt tudom, hogy mondom a Gyeseftől járnak ki az osztrák oldalra, nem Gyeseftől, hanem egy osztrák céghez, osztrák bejelentéssel, és akkor nálam akkor így valami bekattant, és akkor mondom neki, hogy meg tudom adni ennek a kollégának a telefonszámát. Megadta, hogy valahol együtt üdültek, onnan barátok. Én felhívtam a srácot, adott egy másik telefonszámot, mondja, hogy van egy másik kolléga, akivel kint vannak, azt mondja, ő jobban el tudja mondani, meg ő szívesebben szervez ilyen dolgokat, hogy esetleg valaki ki akar jönni. Ők voltak gyakorlatilag úgy nagyjából az első pár ember között, akik így kijöttek elsőnek, hogy tisztán csak Ausztriába, osztrák bejelentéssel, tehát és felhívtam azt a srácot, vele beszélgettünk nagyon sokat, hogy működik ez a dolog, meg ilyesmi. Mondja, hogy hát meg kell tanulni, hogy a német nyelv az kell hozzá. Mondtam, hogy csak ez az egy híja van nekem, mert nem tudtam németül. És mondja, hogy hát várják a mozdonyvezetőket, mert kell. Mert hiány van belőle. Azt mondta, hogy segít szívesen, hogyha ki akarok jönni, akár szétnézni, és akkor nyáron és akkor, hát mondtam, jó, mondom, elkezdek németül tanulni. Megbeszéltem a feleségemmel, hogy mondom, lenne egy ilyen lehetőség, de mondom, ehhez meg kell tanulni németül, ugye ez anélkül nem megy, plusz el kell költözni, mert azt onnét azért elég nehéz kivitelezni. Mondtam, hogyha vállalod, akkor elkezdem, aztán meglátjuk, mi lesz belőle. Én akkor úgy magamba adtam 3 évet ennek a történetnek. Mondom, 3 év alatt vagy meg tudok tanulni, hogy németül, hogy ki tudjak jönni, vagy sem. És utána azt mondta a feleségem, hogy oké. De szerintem ő sem gondolta, hogy én komolyan gondolom. Első nekifutásra én úgy csatszolom. És kijöttem akkor nyáron ahhoz a sráchoz utazni. Egy napot utaztam vele, ugyanígy kaptam felszállóengedélyt, hogy megnézem, hogy dolgoznak, meg ilyesmi. Tetszett. És akkor mondtam a srácnak, hát figyelj ide, mondom, még tanulna, hát akkor még egy pár hónapja tanultam a németet, én jártam rendesen nyelvtanárhoz, elég sűrűn. 2 éven keresztül jártam egyfolytában, csináltam nyelvvizsgát is, és akkor mondtam, hát ha úgy érzem, hogy megy már, akkor ma jelentkezek. És akkor eltelt nem tudom mennyi idő, akkor felhívtam a srácot, akkor mondta, hogy jó, az itt van a főnöknek a telefonszáma, hív fel, majd én beszélek vele, hogy fogod keresni. És akkor beszéltem vele, és akkor pont akkor volt, ugye 2008-ban kezdődött a válság, ezen 2009-ben volt valamikor, ugye akkor még igencsak benne voltunk a válságban, akkor azt mondta a főnök, hát az az igazság, hogy most per pillanat nem mer létszámot emelni, mert nem tudja, hogy fog a válság gyűrűzni, mi lesz vele, ilyesmi, várjunk vele egy kicsit. Mondtam, jó. És akkor mindegy, az a lényeg, nem akarom hosszúra nyújtani, 2011-re sikerült nekem, igaz, hogy nem ott, hanem egy másiknél osztrák munkaszerződést csinálni. Ott akkor úgy volt, hogy az akkori, hát egy főnök helyettes lehetett, az átjött ide a Hegyeshalomba, annak a cégnek volt magyar vonata, és akkor ott volt a mozdonyvezető, és akkor megnézte, hogy vezetek mozdonyt, hogy beszélek németül, és akkor ő rám bólintott, és akkor megkötöttük a szerződést. Aztán végül is mégsem náluk sikerült megcsinálnom az osztrák jogosítványt, hanem egy másik cégnél, és megcsináltam, és akkor azóta kint dolgozom. De most per pillanat az Ecorailnél dolgozom. Osztrák jogosítványod van, nem? Tehát, igen. Tehát nem jó, a magyar nem fogadják, nem, úgy minden van. országban más jogosítványt kell a mozdonyvezetőnek csinálni. Más vizsgákat kell csinálni.
németeknél is, magyaroknál is. Ugye nekem csak átképzős tanfolyamot kellett csinálni, mert úgy vettek, hogy én mozdonyvezető vagyok, majd általában valaki mozdonyvezető Magyarországon, azt elismerik, hogy mozdonyvezető, ezért nem egy komplett tanfolyamot kell végigcsinálni, hanem csak egy úgymond átképzős tanfolyamot, ami rövidebb, viszont ami az előny, az a hátrány, mert rövidebb, hamarabb hozzájutsz, de ha nem tanulsz előre rá, azt ott azonban az 1 hónapos elméleti képzésbe, vagy másfél hónaposba, mikor hogy sikerül, szerintem az képtelenség megtanulni. Tehát akkor te fiataloknak egyébként ajánlod ezt a szakmát, hogy... Hát aki úgy szeret csavarogni, vagy szereti a gépeket, persze, miért ne? Igazából egy jó dolog van itt, gyakorlatilag egyedül vagy viszonylagos önállóságod van. Jó, hát itt a forgalom irányítja a te utadat, tehát azon nagyon, hát most megint lesz egy fázishatár. Nincs dugó, nincs navigáció, úgymond. Hát így, navigáció nincs, ugye a menetvonalat azt nem te döntöd el, annyi döntésed van, hogy erre tudok menni, erre nem, mert ahhoz, hogy közlekedjél, vonalismeretet kell csinálni. Tehát az se úgy van, hogy bármerre mehetsz, hanem azokon a vonalakon közlekedhetsz, amire van vonalismereted. Azokra az állomásokra mehetsz be, adott esetben Passauba, ahol van helyismereted, ortskenntniszed. Anélkül nem lehet. Magyarországon ez már külön vizsga, tehát vizsgázni is kell belőle. Itt még vizsgázni nem kell belőle, hanem meg kell csinálni, és hogyha egy vonalon egy évig nem jársz, akkor az a vonalismeret elvész. Úgy mondva a magyar mozdonyvezetők majdnem úgy képzettebbek, vagy elvileg több oktatást kapnak, vagy több vizsgát? A mostanit nem tudom, de szerintem a magyar képzés az részletesebb. Tehát jobban belemennek részletekbe, a műszaki dolgoknak, igazából itt a műszaki dolgokra gondolok, mert a pálya, a jelzési forgalmi utasítások az ott mindenütt annyi amennyi. Szerintem az is egyszerűbb az osztrák, meg hát más kollégák szerint is. Egyébként egyszerűbb egy kicsit az osztrák, de az oké, hogy egyszerűbb, csak nem magyarul van ez a nehézsége. És ugye sok szakszó van benne, ugye azt még mellé azért egy sima átlagos nyelvtudással, hogyha még külön ilyen szakmai nyelvet azért úgy mellé kell szakszavakat tanulni, sok minden. Mert ez ugyanúgy, ez gyakorlatilag most azt tudom hozni például most, hogyha egy laikus, aki abszolút nem ismeri a vasutat Magyarországon, és mondok neki egy-két magyar dolgot, nem fogja tudni, hogy miről beszélek, mert ugyan nincs benne a szakmám. Most azt mondom, biztonsági határjelző, ami nem egy nagy dolog, te se tudod, hogy mi. Itt a kanyarokat figyeltem, itt van, amikor ugye úgy érzi az ember, hogy le fog kanyar van, hanem ív. Ív, jó. Tehát rámegyünk egy olyan nagyobb ívre, igen, hogy az ember azt hinné, hogy esetleg itt kisiklik a vonat. Hogy van egyébként olyan, hogy ezt az ívet csak mondjuk 110-zel lehet bevenni? Igen. Ugye volt azt, hogy Spanyolországban volt egy ilyen baleset, hogy a vonat igen szépen elszállt, szó szerint. Hát előfordul. Igen. De ez akkor a mozdonyvezető hibája volt egyértelmű. Hát most arra nem emlékszem pontosan, de azt hiszem, hogy igen, ott az volt. Igen, hogy el tudsz állni. Mondjuk, hogy azért nagy különbségnek kell ott azért szerintem lenni, mert ugye ha érzed is, hogy ha ívbe megyünk, ott a pályát eleve megdöntik. Hát itt látszik is benne, hogyha belenézel. Hogy van egy kis dőlése is, ez mind az pont a könnyebb kanyarodást, vagy hát kanyarodást nem kanyarodunk, hogy a pályának az ívét könnyebben tudja a jármű követni. Ilyenkor miért nem tesznek amúgy bele egy ilyen biztonsági érzékelőt, hogy automatán? Tehát, van, ahol van. Van, ahol van? Igen. A ritka helyen, de van, ahol van. Itt van, hogy most megint 120-szal mehet, itt volt egy ív, itt 110-zel mentünk, most megint mehetek, itt 120-ra van. Ez honnan tudtad most a 120-at? Ez a majd egy 10-9 volt. Az a 12-es, nem, ott volt egy piros keretes tábla. A piros azok a Geschwindigkeits táfelek, sebességjelző táblák. Ott azokat, hát ahol valami miatt redukálva van a pályának a sebesség. Akkor 12-es, az a 120-as? Igen, minden tizedértékkel kell érteni. A fehérek, ezek a fehér táblák, ezek a úgymond a kavicsok, kamionos nyelven, ezek a távolságot jelzik, ugye. Mindjárt Velszbe vagyunk, 10 km. Át is megyünk ilyenkor a városon, vagy? Hát az állomáson. Állomáson ebben. Hivatalosan, hát biztos, hogy jönnének majd ilyen kérdések. Elmehetek-e veled egy körre? Ugye a kamionosoknál ezt már nagyon sokszor elmondtuk, ez egy munkahely, ez engedélyköteles, nem úgy van, hogy szimpatikus vagy, biztos elviszel. Tehát ide
Hát csak sok kamionos cégnél is tudomásom szerint engedélyt kell kérni a főnökségtől. Hát ez egy több százmilliós, esetenként több százmilliós áru. Igen, nálunk is úgy van, hogy csak úgy, gyere barátom, most lehet nem, ahhoz, hogy te is itt legyél, engedélyt kellett kérni hozzá. A cégtől, aztán kapunk nekem e-mailben megküldték a te személyes adataidat, e-mailben megküldték azt a felszállási engedélyt, ami alapján te itt tartózkodhatsz. Felszállási? Ja, itt magára, igen, a vonatra felszállni. Jó. Hát egy illetve ilyen kísérő útra jogosító engedély, egész pontosan. Hát igen, az egy biztonsági okokból is. Az ugyanígy kamionnál is lehet. Hát igen, mert mondjuk, hogyha van egy baleset is. Lehet, tehát közlekedünk. Na itt jön most egy sebességcsökkentésre utaló előjelzés. Ez azt jelenti, hogy a hozzátartozó főjelzőn 60 km/h sebesség várható. És itt most én már elkezdek előre fékezni, ezt nekem erre rá kell húzni, és ide feljön egy 1000 Hz-es jel. Tudod, hogyha én ezt nem csinálom meg, ezt nem húzom meg, nem jelzem, hogy én vettem azt, hogy ott van egy 60-as jelzés, hanem, tehát ezzel én jelzek, hogy igen, én figyelek, akkor már jön egy kényszerfékezés. A következő fázisa a biztonságnak az, hogy 85-ös érték van beadva, tehát a legfelső üzemmódba közlekedünk, akkor én nekem meg van szabva, hogy melyik üzemmódban hány másodperc alatt kell levenni a sebességet, nekem 85 alá. Tehát ebben az üzemmódban nekem 23 másodpercem van ahhoz, hogyha ott ráhúztam az 1000 Hz-re, onnantól kezdve számolva 23 másodpercem van, 85 alatt legyen a sebességem. Tehát nem az vagy, na majd akkor a végére fékezek egy csücsköset, aztán, hanem ez minden van szabályozva. És most megint volt egy két sárga, az azt Vorsicht, azt jelenti, tehát a következő jelzőm, tehát a kijárati jelzőit vesz be, az még vörös. Most jövünk akkor Velszvárosra. Igen, és majd itt, hogyha ha nem zöldül meg időközben, akkor ide most itt lesz egy 500 Hz-es mágnes, az a kijárati jelzők előtt van, és akkor ez az 1000 Hz eltűnik, és feljön egy piros 500 Hz-es jel nekem ide, akkor ebben az esetben nekem 45 km/h alatt kell menjek, különben megint jön a kényszerfékezés. Tehát itt minden a biztonságról szól. Azért kezdem már lassan fékezgetni is, mert mivel Vorsichton volt, tehát nekem arra kell számolnom ilyenkor, hogy vörös lesz a kijárati jelzőm. Aztán ha nem vörös, majd ha látod szabad szemmel, akkor de most már látom, hogy még vörös. És itt lesz, mindjárt mutatom neked, az a mágnes, amit érzékelni fogunk, az 500 Hz-es mágnes. Az nem mindenütt van egyébként, de azt tudom, hogy itt van. Velszbe. Ez vonalismeret előbb, ez a mágnes, látod? Itt el fogunk menni fölötte, itt, és most figyeld meg, itt mindjárt lesz egy 500 piros. Ott van, látod? Fel is jött. Itt most, hogyha én 45 fölött mentem volna, egy pár másodperc után itt megint jönne egy kényszerfékezés. Pont azért, hogy nehogy túlmenjek. Ez is egy biztonság. Így is túl tudnék menni, csak azért most ott megint lenne, ott már a kijárati jelző mellett, ott ugyanúgy ott van megint egy mágnes alul, látod? Az, hogyha most azt meghaladnám, azt a vöröset, akkor egy 2000 Hz-es, mert az nem kérdez, az rögtön, ott is tilt, ott is rögtön kényszerfékezés. Ilyenkor, hogyha te azt mondod, hogy te most kimérkezek egy dőnert, így Velszben, megteheted? Még nem próbáltam. Tehát megállhatsz így tehát az, hogy neked most lemenni innen oda, ugye kamionosként azért megállhatok, mert akkor hát ez egy kicsit kötöttebb szerintem. Még nem próbáltam, de arra, azt hiszem, hogy a Linzbe meg fogunk állni, ott fogunk kapni írásbeli rendelkezést, és majd hozza a forgalmista az írásbeli rendelkezést, a külsős. Most emiatt a Railjet miatt álltunk meg, mert hogyha több időre álltunk volna meg, akkor már valahol oda tett volna félre. Tehát ez pozitív. Ezt már gyakorlatból azért tudja az ember, hogy ha csak itt állít meg, ez nem tart olyan túl sokáig. Most ott lehet, hogy szólhatnék a Linzbe, én szólnék a kollégának, aki hozza az írásba, ennek te figyelj, hagyugorjak már át a boltba, vegyek valami kaját, mert nincsen. Azt mondja, oké, akkor beszél ő aki igazából az irányító, és akkor már állították is a vasat, már láttam, úgy mondjuk, hogy állították a vasat, a váltót feljebb, úgyhogy mindjárt fogunk menni valószínű. Bízok benne.
Igen, és két Hát zöld. igen, mert sok átlagember ugye ezekre a munkákra, akár a kamionozás, akár mondjuk ez azt gondolna, hogy ez egy a munka, ugye utazgatás. csináltam mind a kettőt, de ez kötöttebb egy kicsit. Hát ugye benne van nem éve kötött pálya. Meg itt hát oda kell érni, tehát itt azért megvan az, hogy... Hát a tehervonatoknál vannak olyan vonatok, ami... Tehát itt a vonatnak a menetrendjét, a faplóját úgy hívják Fahrplan anordnung, amikor megrendelik. Rendelhet első osztályú menetrendet a cég, az marha drága. Hát azt viszont 100%-ig tartja az ÖBB, ugye ő tartja. Tehát hogyha te olyat rendelsz, mert neked annyira sürgős, lehet, de árva. Általában 3-as kvalitásstufféjú menetrendeket szoktak a tehervonatoknak rendelni. Ez nekem mondjuk jobban tetszik Ausztriában, mint Magyarországon. Szerintem itt a forgalmisták rugalmasabban dolgoznak, tehát ők azt nézik, hogy haladjál, lehetőség többnyire. Jó, itt is vannak, amikor nem, de jobban odafigyelnek arra, jobban menedzselik a vonatot. Na most valószínű, hogy az LZB rendszer fel fog idejönni nekünk. Látod ezt a kábelt a középen? Ez egy sugárzó kábel, ez jelfeladást fog adni, és azért lesz a vonali vonatbefolyásolásunk, ha be van kapcsolva a rendszer, elméletileg már fel kellett volna jönni. De lehet, hogy megnézem, hogy mi van a menetrendben, vagyis a lassú jelkimutatásban, de nem emlékszem. Van, amikor nincs is benne, és mégis ki van kapcsolva. De lehet, hogy majd csak Marktrenktől fogja felvenni. Az is lehet, hogy sem van. Na mindegy, majd szólok, a feljött. A tolatási mozgást végzünk, tehát elő-hátul 3 fehér fény, ugye most eddig úgy jöttünk, hogy a hátulján 2 vörös fény volt, azt most be kell állítani. Elő-hátul fehér fény legyen, hogy látják, hogy ez a mozdony tolatási mozgást végez. És akkor tolatás. Az pótoló vonat ott a... Az pótoló vonat, vagy ez mi? Igen, az egy, igen, ez egy hóeke. Nem láttam még sosem működés közben én sem. Hála jó Istennek. Ja, mondhatni. És akkor itt ez egy vörös jelző, hogy mész el mellettem. Mert az ott van a vörös, az rajta van. Ez a befél, ez a parancs. Ezzel én, hogyha ezt nyomom, mikor elmegyek fölötte, ide. Zugbeeinflussung, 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 csak így tudsz elmenni vörös jelző mellett, de maximum 40 km/h sebességig lehet ezt is. De a tolatási sebesség itt az esetben 25 km/h max. Van eset, amikor lehet 40-nel, azt nincs. Most annyi, hogy a nézők lemaradtak rólam, ugye, hogy mi kaptunk egy telefonhívást, ami közölt rádióst, hogy közölték, hogy hova kell leparkolni a mozdonyt. Állítjuk le a mozdonyt. És innen megyünk gyalog. Hát innen megyünk az állomáson, mert vége lesz. Tehát most már Bécs és Hegyeshalom között vagyunk, és innen megyünk személyvonattal. Hegyeshalomba, ugyanis ott tettem le a személyautómat. Az idő pedig, hát 1 óra körül indultunk, 16 óra 55. Úgyhogy ennyi volt az út. Lepakoljuk. 4 órán belül. Hát azt nem mondanám nektek, hogy vélvesztétek volna, végvettem volna, tehát nem voltak úgy nagyon hegyek. Én is azt hittem, hogy Ausztriában majd látunk elég sok hegyet, de nem. Ez a Duna mentén jöttünk majd, vagy nem, mert sőt. Itt azért olyan rettenet nagy hegyek, ugye próbálják ők is minél inkább a laponabb részeken kiépíteni a pályát. És a koppanásig megyünk majd el. Akkor neki is kell ütközni? Azért, mert ha véletlenül úgy kell mozgatni, vagy adott esetben együtt, akkor ne kell a kollégának azzal még itt játszani, hogy akkor még így könnyebb összeakasztani, össze kell mondjuk akasztani valami. Érzésre. Rampára állás. Igen, ez gyakorlatilag ugyanaz, csak ezt látod is nagyjából. Mit csinálsz? Ugye ezt le szoktuk húzni, leellenőrzöm még, hogy mennyi a kilométer óra állás. 8290.
ezt majd be kell írni. És akkor ki kell üzemelni a mozdonyt, és bekapcsoljuk, a főmegszakítót kikapcsoljuk, áramszerűt leengedjük, ajtókat lezárjuk, az ott le van, hűtőt kikapcsoljuk, erőtárolós féket benyomjuk, az le van zárva. Ékelni nem kell egyébként, az nem szoktátok ékelni, tehát... Hát van olyan eset, de alapvetően nem. Nem ékelni, hanem rögzítős alkalmazása, hivatalosan. És akkor ezt a fővezetékből elengedjük az összes levegőt, egy gyors fékezéssel, egy vészfékezés gyakorlatilag olyan, az asztalt kikulcsol, tehát ilyenkor már ez a vezetőasztal nem él, mert ugye kivettük belőle, és akkor így ezt most visszatolom, akkor már nem adja vissza. És kinyomjuk a főkapcsolót. Azt egy pár 3-4 másodpercig nyomjuk, és vége. És neked ennyi is volt a műszak, tehát nincs ilyen, hogy adnak egy másik vonatot, azzal menjél tovább? Nincs. De akkor most te is mész haza. Igen. És... Holnap készenléttel folytatjuk. Mennyi a korhatár? Ugye milyen fiatalon lehet ezt? Érettségid van, onnantól kezdve jöhetsz, vagy ez valami korhoz kötve vajon? Hát én nem tudom, hogy van-e korhatár, de ilyen 19-20 évesen már jöttek mozdonyvezetők. Nekem volt tanfolyamtársam, 19-et betöltötte, már úgy jött. Na, hát akkor fiatalok. Még annól Magyarországon 15 évvel ezelőtt, most is kolléga. Tehát a felső korhatár se tudom, hogy van-e. Ide jött ki Ausztriába olyan, aki Magyarországon mozdonyvezető volt, azt hiszem 50 évesen kezdte el az osztrákot. És még ő belevágott, hogy még Ausztriában mozdonyvezető legyen 50 évesen. Valami megkönnyíti valamilyen iskolai végzettség, azt még ugye nagyon sok műszaki része van. Tehát, hogy például mondjuk autószerelő vagy, tehát, hogy valamihez értesz, tehát mi ez a szakma? Szerintem, hogyha a villamossági része, vagy autóvillamosság szerelő mondjuk, szerintem az inkább. Vagy hogyha valamilyen gépészeti végzettség az segít rajta, akár egyébként, akár az autószerelős is. De ha valamilyen műszaki végzettséged van, azért az már elég jó alapot ad hozzá, hogy könnyebben felfogd azokat a dolgokat, amit itt kell megtanulni. Hát meglátjuk. Hát, hogyha valaki kedvet kapott hozzá és elkezdi. Ja.